Szerintem nem mondok semmi egetrengetőt, amikor kijelentem, hogy az internet hemzseg rossz példáktól, akiket nem kéne nézni a gyermekeidnek, ha nem akarod, hogy agyi károsodással indió magyarul kérje valamelyik nap a vacsorát. De az alapvető oktatási rendszer még mindig egy rohadt vicc, szóval ameddig van rövid távú memóriád, nyugodtan tudsz bárminek jelentkezni, ami nem orvos vagy ügyvéd. Nem beszélve arról, hogy annyira örülnek manapság, ha valaki tanárnak jelentkezik, hogy elnéznek olyan icipici kis munkát hátráltató dolgokat, mint hogy utálja a gyerekeket, és vagy hogy teljesen elmerodjan. Sőt, az új trend az, hogy tanítás helyett genderideológiát és egyéb politikai hadobával tömködik a gyerekek fejét, mert a Z és alfa generáció nem elég hülye annak ellenére, hogy a TikTok neveli őket a szülő helyett, míg az iskolában is kell kapnia, általában a szülő beleegyezése nélkül az agymosást. Az egyik ilyen nagyon csodálatos agymosó szivacs az Fuzz 99, ez a Jabba adottságokkal rendelkező Jar Jar személyiségű 27 éves Oblivion várpalotta őre a hírnevét TikTokon azzal ért el, hogy a contentjében valami felfoghatatlanul idegesítő módon ordibált, természetesen pontatlan LMBTQ témákról. Csak hogy felhozzak egy példát, az egyik videójában nagy mosolyogva jelentette ki, hogy a hormonblokkolók hatásai visszafordíthatóak, és ezáltal ártalmatlanok. És igen, ez a kreatúra egy tanár volt. Szerencsére csak volt. Mielőtt viszont folytatnám ennek a felpuffat woke malacpersejnek az oltogatását, miközben kijelentem mindent, ami rossz az ideológiájával és buta felfogásával, szeretném kijelenteni az egyértelműt. Mégpedig azt, hogy nem minden leszbikus, meleg, biszexuális vagy transznemű ember egy hangos, radikális aktivista. A nap végén a legtöbb embernek a szexualitása vagy nemi identitása nem egy egetrengető dolog az életébe, és tudom, hogy vannak kivételek, de a legtöbb melegről meg se tudnám mondani, hogy az. Na de térjünk vissza ez a túlhangos gömbhalhoz. Ahogyan említettem, Sus99 a hírnevét TikTokon azzal szerezte, hogy valami kibaszottul idegesítő módon viselkedett, miközben hamis információt terjesztett. Persze, nagyrészt gyerekeknek. És annak ellenére, hogy megjátszotta magát, elég erősen nem tudta kordában tartani azt az ellenállhatatlan kísértést, hogy túl sok információt osszon meg magáról az interneten, emiatt a nyilvánosság fülébe jutott az elkeserítő hír, hogy Fuzz 99 nemhogy nincsen elmegyógyintézetbe zárva, hanem hogy gyerekeket tanít. Szóval néhány ember jogosan jelentette az iskolának, hogy az egyik tanár nyilvánosan ossza meg a világnak, hogy a saját elkeseredett szomorú világnézete miatt potenciális veszély a gyerekekre nézve. Nem beszélve arról, hogy úgynevezett First Trap videókat is rakott fel, ami magyarul kanosságcsapdának jön ki, ami elég szarul hangzik, főleg úgy, hogy erről a Józsi Bogárról van szó. A különféle közösségi médiákra feltöltött fotókat és videókat hívják ennek, amiknek a céljuk az, hogy felkeltsék valakinek az érdeklődését a nadrágjukban, szexuálisan, és igen, gyűlöletbűncselekménynek fogta fel azt, hogy ezért a teljesen jogos dologért ki lett rúgva, mert hogy ő queer. Maga a queer szó régen egy gyalázó név volt a melegek felé, de a radikális csürhe elkezdte használni azért, hogy legyen egy gyűjtőnév mindenki felé, akik nem heterók, és nincsen súlyos nemi diszfóriájuk. Magyarul, ha valaki ennek hívja magát irónia nélkül, az esetek 90%-ában egy woke vadbarom, egy kitalált címkével. Na de nem tépem a számat, lássuk mi a mondani valója ennek a lökött Biggie Cheese-nek. I was recently hate crimed for being queer, and as a result of me being hate crimed for being queer, it ultimately led to me being fired from my job as a high school substitute teacher. Még mindig tökre aranyosnak tartom, hogy a saját hülyesége miatt való munkavesztését olyan fényben mutatja be, mint amikor még régen ténylegesen naponta fordultak elő erőszakos gyűlöletbűncselekmények. Mármint ha nagyon belegondolunk, az, hogy kirúgnak, mert szexuális kontentet rakunk fel az internetre, amikor gyerekeknek vagyunk példaképek, az tényleg egy kalap alá vehető, mint amikor brutálisan halálra vernek a szexualitásod miatt. Nem sírsz farkast és vadászol szimpátiára, dehogy kis angyalom. I hate making content like this. I love making people laugh and smile and forget about all their troubles. Asexuality! Oh! Here! Some still like she and he, though. It's up to personal preference. Gender or pronouns are not connected. Ah! Mantic? Crazy! I love helping people feel comfortable in their bodies and always preach that there's nothing ever wrong with being you and that you should always identify and do the things that make you happy and feel most like you.
Kivéve, ha nem értesz vele egyet, akkor azt akarja, hogy a lehető legnagyobb kínok között haj meg a lehető legembertelenebb módon, mert ugye az a közösség, aminek Sus 99 része, arról híres, hogy milyen kedves és elfogadó. What happened to me wasn't fair to me or to my students that I helped make a better and safer environment for every single day. Hadd javítsam ki ezt az elszánt vízipacit. Ami történt vele, az teljesen jogos volt, és még jogosabb, hogy a diákjai inkább egy olyan tanárral legyenek, aki nem súlykolja a diákjait a gender szektába, mindezt eltitkolva a szülőktől persze. Right now in America, queer teachers are under attack and are constantly being targeted and kicked out of the classrooms for being who they are and for helping students feel welcomed for who they are. Igen, mert a világ második legelfogadóbb helye a melegek számára, Palesztina után persze, olyan gonosz és homofób, hogy a semmiért rúgják ki a meleg tanárokat, akiknek van merszük csupán saját magukként létezni. Meg persze ártalmatlanul manipulálni a gyerekeket az elbaszott ideológiák felé. Ó, várjunk, azok nem a meleg tanárok, hanem a radikális aktivisták! Igaz, a 80-as évekbeli Magyarországon is volt édesapámnak egy meleg tanárja, akiről mindenki tudta, hogy meleg, még az idősebb diákok is, és senkinek nem volt vele problémája, mert ugyanúgy csupán a munkáját végezte, és eszébe nem jutott volna ilyen dolgokat mondani a gyerekeknek, vagy Budapesten nagy tömegben végigvonulni tangjában. És mindez az állítólagos nagy homofób országban, ami nem is igaz, mert szinte mindenki leszar mindent, amíg nem szabotázsol valakinek a napját, vagy idegesíted őket. In September of last year, I was called into HR's office for 1, being reported by the haters, and 2, apparently the freshmen were writing my username on whiteboards, and the school wanted to make sure I wasn't self-promoting my brand, which I wasn't. The freshmen had a very hard time adjusting to the fact I worked at that school and freaked out on the daily because I worked at school. Én is kiakadtam volna, ha már alapjáraton kettyós tanáraim listájában még te is ott lennél. Valószínűleg lobotómiát végeztem volna már magamon, ha minden nap ez fogadna. You can identify as any gender you want and use whatever pronouns make you feel most comfortable. Meaning you can identify as a male, but use she, her pronouns if that's what you like. At the end of the meeting, my manager said, word for word, and I never forgot this: I don't care if you swear like a sailor or post whatever you want to post. It is your social media and you can do whatever you want to do with it. Hearing those words, and knowing that the school supported me and was going to have my back through that mess motivated me to keep creating and to keep going and made me believe that the haters couldn't take my job away from me. Belegondolni abba, hogy mit posztolsz, viszont túlságosan nagy agyi kapacitást vett volna igénybe. Szóval technikailag a rossz akaróidnak nyomtál éles lőszert a kezükbe? Illetve elfelejtetted, hogy nem gyerekeknek szánt tartalom is van a fiókodon, ami per pillanat legfőbbképpen gyerekeknek gyárt tartalmat? Elég gáz. Szerintem Blippi nem lenne per pillanat olyan híres, mint amilyen, ha a régi tartalma még mindig elérhető lenne a mostani nevével. Csak mondom, hogyha vért vagy szart ontasz, akkor alaposan mossad fel, mielőtt gyerekekkel lépnél interakcióba. On October 30th, 2023, I received an email from my HR manager asking to sit down to talk about my social media posts. I hadn't posted about working at school on TikTok in a couple of weeks, and the only post I could think of was where I let the art club kids face paint my face to practice before a big football game. Nem azért vagy azért, de a videóiban vágott arcok miatt már ráfért volna, hogy egy professzionális szakember kivizsgálja, mert a szeméből süt, hogy teljesen kettyós. When I walked into the meeting, my HR manager asked me if I knew why I was here. I said I had no idea, besides wanting to talk about my social media posts. They then pulled out a yellow folder and slid 2 screenshots of 2 old thirst traps across the table to me. And I was just like... Lehetséges, hogy az ilyen videókat le kellett volna szednem, ha már gyerekekkel foglalkozom, most már értem, hogy miért akarnak kibaszni, teljesen jogos és elfogad... Tudjátok, hogy nem ezt gondolja. Oh my god! Wow! Oh my god, I haven't seen these videos in forever!
Oh my god. Wow. These'll be 4 years old in 2 months. That's crazy. Holy crap. Oh my god. Wait a minute. 4 years? Yeah. Look right here at the timestamp on the video. It literally says right here when the video was posted and made. Oh my god. We were planning on cutting ties with you today, but this could change some things. Kamu! Ki hitte volna, hogy egy Vóklipsi hazudni fog egy videóban. Wow! Nem tegnap előtt, hanem 10 évvel ezelőtt forgatták a kapornófilmet, ami per pillanat egy elterjedt sok mém az interneten, és mindenki egyből ugyanúgy felismer belőle? Bocsánatot kérünk az egész iskola nevében, kérlek, menj vissza tanítani a gyerekeket. 4 éves, szóval biztosan nem szegett meg egy iskola irányelvet egyáltalán. De várjunk, még a videó nem eléggé mutatja, hogy mekkora áldozatkomplexussal rendelkezik Flom 99. A person sent an email to the school this morning with these videos attached, complaining and wanting you fired. Knowing the haters too, they probably also threatened the school in some way too. Most tökéletes. Azok a macskos héterek most ki lesznek utálva az internetről, és mindenki az én oldalamon fog állni és elhinni a hazugságomat? Várjunk, még nem hencegtem eleget a videóban. And I make a living every day creating content on the internet. You do? Oké, most már menőnek is hangzok áldozat mellett. Még kell valamilyen egyértelmű füllentés, amivel fényezhetem magam, és úgy tehetek, mintha ténylegesen ártatlan kis áldozat lennék. The rest of the meeting was spent scrolling through my TikTok and my HR manager being pleasantly surprised and pleased with my content. We love our gender or pronoun. We love our I cannot believe you make such lovely videos and help people and make an income while you do it. Bájos videó. Inkább csak ennyit mondok, mint hogy még egy üvöltöző montást rakjak ide, jó? Megkímélek titeket attól a fájdalomtól. However, knowing the decision was up to the superintendent, who is a white cis older male and who I've never met and has no idea who I am or what I look like, and the principal, who is also a white cis male, who gave me the vibes that they were not the biggest fan of me and never really knew how to interact with me because of who I am. Ó, igen. Mert ha fekete lenne valamelyik, akkor teljesen megértő lenne, és nem csak annyit mondana, hogy oh no, you gay! Ami kirúg. Illetve egy diák kommentelte, mielőtt kedves Fazz kikapcsolta volna a kommenteket, hogy a felügyelő nem is faszi volt. Konkrétan azért hazudik egy felügyelő neméről, mert akkor a Vogue pajtiainak hihetőbb a sztori. A nem rasszista, és nem szexista, és nem gyűlölettel teli elfogadás, hölgyeim és uraim. Illetve ha külön használati utasítás és 30 perces dokumentumfilm végignézése a követelmény ahhoz, hogy meg lehessen tudni, hogy hogyan kell veled viselkedni annak érdekében, hogy ne sértődj meg, akkor légy szíves, rúgd már arcon magad! I reached out to HR to see if a decision had been made yet, and almost immediately my HR manager emailed back and said they had decided on going through with firing me. I had felt so ashamed when I was fired at first. I have never been fired from a job before, let alone one that I enjoyed doing. But then I started thinking. És a gondolkodása alatt rájött, hogy valójában ő a hibás. Na persze, itt elkezdi mondani, hogy más férfi, persze ezt ki kell emelni, tanárok milyen bűnöket követtek el, és annak ellenére még mindig ott dolgoznak, ami ha nem igaz, akkor kit érdekel, ha igaz, akkor helytelen, de nem teszi azt, amit ő csinált, kevésbé helytelenni. Szóval persze, ha ez a sárga M&M-re hajazó, magát férfinek mondó meleg, akinek barátnője van és vulvája helytelenül viselkedik TikTokon, az a fehér férfiak hibája. Ezután neki áll pofázni arról, hogy mennyire fontos, hogy legyen queer, példa a queer diákok számára, akik természetesen queerek, és nem csak bele lett beszélve a fejükbe, mert egy bizonyos ideológiát követő szektatagnak ez eteti az egóját, és tudja magát abba a hitbe ringatni, hogy ezzel jót tesz, és nem kurva nagy károkat okoz. Ezután meg az ügyvédeket szidja, mert a
legtöbbje túl öreg, hogy szociális médiával kapcsolatos ügyekkel foglalkozzon, vagy egyszerűen nem válaszoltak, mert valószínűleg mocskos bigotok, és nem azért, mert úgy vesztett az ügy, ahogy van. Még sajnáltatja magát egy picit addig a pontig, hogy azt is elmesél, hogy elpusztult a kutyája, mielőtt elkezdene dicsekedni, hogy most, mint teljes munkaidős influencer, több pénzt keres, mint előtte bármikor, és ja, megemlíteném egyébként a hipokrízist ebben az egészben, hisz a fuzz típusú emberek a legnagyobb támogatói a cancel kultúrának, akik az estek 90%-ába felkutatnak valami 10 éves, tiniként mondott dolgot, ami az akkori időben csupán edgy viccnek számított, és még mindig az, és emiatt kirúgatják a munkahelyéről, meg tönkreteszik az életét, de amikor vele történik meg ugyanez, és nem csak egy régi vicc miatt, hanem valami jogos dolog miatt, úgyhogy alapjáraton nem kéne engedni ezt az embert tanítani, az már hirtelen mindennek a teteje, és igazságtalanság, és gyűlöletbűncselekmény. Ezt a videót egy hónapja rakta föl. Mi van vele azóta? Nem tudom, és nem is érdekel. A kommentekbe írjátok le, hogy mit gondoltok erről az egészről. Fejeljétek meg a like gombot, és iratkozzatok fel, ha nagyon adakozónak érzitek magatokat. Én megköszönöm szépen a figyelmet, további kellemes estét!